Szeretettel köszöntelek a csatornámon. Az Eszterházy torta az osztrák-magyar időben indult hódító útjára. Nevét nem a készítőjéről, hanem arról az Eszterházy grófról kaphatta, aki nagyon szerette ezt a süteményt. Az eredeti recept szerint a tészta nem tartalmaz sem tojássárgáját, sem lisztet, én viszont nem akartam csak dióból készíteni, ezért a cukrász tankönyvben lévő variációt választottam. A tankönyv ezt a két variációt ajánlotta. Ebből a második verziót választottam, mert nem akartam, hogy brutál diós tésztalapok legyenek. Ehhez szükséges 11 tojásfehérje, 220 g darált dió, 310 g cukor, 120 g liszt és 2 g sütőpor. A tojásfehérjéket elektromos habverővel elkezdtem kihabosítani. Menet közben hozzáadagoltam a cukrot, és együtt kemény habbá vertem. Utána több részletben beleszitáltam a sütőporral elkevert lisztet. Végül pedig óvatosan belekevertem a darált diót is. A tésztát 5 részre osztottam, és egyenként kikentem 24 cm átmérőjű kör alakra. Ehhez a sütőpapír alá tettem egy tortaforma alját, így könnyen ki tudtam kenni a kellő méretre. De úgy is készítheted, hogy előre megrajzolod a köröket a sütőpapírra. A sütőpapírral együtt áthúztam egy tepsire, és előmelegített 200 fokos sütőben 8-10 perc alatt megsütöttem. Amíg az egyik lap sült, addig előkészítettem a következő lapot, és így egymás után megsütöttem mind az 5-öt. A töltelékhez szintén a cukrász tankönyv receptjét használtam, szükséges hozzá 300 g vaj, 250 ml tej, 5 tojássárgája, 125 g cukor, 50 g darált dió és egy csomag vaníliás cukor vagy egy fél rúd vanília. A tejet a vaníliás cukorral együtt felmelegítettem. A tojássárgájákat összekevertem a cukorral. Majd a meleg tejhez öntöttem, és folyamatos keverés mellett 85 fokig hevítettem. Utána belekevertem a darált diót, és egy tányérra átöntve hagytam teljesen lehűlni. A recept zselatint is ír hozzá, de nem láttam szükségét, anélkül is nagyon jó állagú lett a krém. A vajat kihabosítottam, és apránként hozzáadagoltam a kihűlt diós krémet. Valamint mehet még bele 50 g konyak is. A krémet 4 részre osztottam, és betöltöttem vele a lapokat. Egy keretet helyeztem köré, de nélküle is szépen betölthető.
A legfelső tésztalapot az aljával felfelé tettem rá. Lefettem a tetejét és betettem a hűtőbe termedni. A torta tetejét vékonyan lekentem házi baracklegvárral. Az eredeti recept szerint fondánnal kell áthúzni, amit manapság már fehér csokoládéval szoktak készíteni, én is így tettem. 100 g fehér csokoládét egy evőkanál étolajjal felolvasztottam, és bevontam vele a torta tetejét. Mielőtt megdermedt volna a csoki, 20 g olvasztott étcsokoládéval csíkokat húztam rajta, majd egy pálcikával megmintáztam. Ismét betettem a hűtőbe. Végső dekorációnak még bevontam az oldalát darált dióval, és tettem pár csokoládés szívet a tetejére. Isteni finom lett, szívből ajánlom, hogy készítsd el te is. Ha tetszik, kérlek ajándékozz meg egy lájkkal. Ha kommentelsz vagy feliratkozol, szintén nagy örömöt okozol nekem. Köszönöm, hogy megnézted a videót, legyen szép napod!